akarod a világ legnagyobb téglakupacát, akkor át kell hajóznod az Irrawaddy folyón. Ez a gigantikus téglarakás egy befejezetlen ősi templomanyaga, mely örökre ott maradt. A hajók csak egyszer kelnek át naponta, ha lekésed, várhatsz másnapig. Reggel 9 előtt ott kell lenni a kikötőben. Mondtam is a motortaxisnak, hogy csapjon a lovak közé. Nem sok idő van szétnézni Mingumban, mert a hajók 12:30-kor már jönnek is visszafelé. Ez itt a kikötő, az Irrawaddy folyó partján. Most valamelyik hajóval itt ezek közül, amit hátul lehet látni, fogok átmenni a folyón, Mingun nevű településre, ahol egy óriási pagoda van, talán a legnagyobb, ami itt egész Burmában épült, és azt fogom megnézni, meg van egy másik is, egy gyönyörű szép fehér színű, hófehér pagoda, és egy óriási harang, ami a világ második legnagyobb harangjának van kikiáltva, hát majd meglátjuk. Ez itt a jegyiroda a hajóhoz, itt várnak a népek az indulásra, mindjárt indulunk. Itt vagyunk a diszkóhajón, kiváló műsort szolgáltatnak, de csak ezen az egyen van, összes többin nincs, itt van egy csomó hajó. Lekevertem a zenét, nehogy a YouTube büntessen a hajón felszolgált slágerek miatt. Mindegy, elszórakozok. Csak hogy nem illik ez a burmai hangulatú zene. Az Irrawaddy folyó medre és ártere az évszakokkal változik, vize pedig mindig barna a hegyekből lemosott hordaléktól. A hajók úgy vannak kitalálva, hogy olyan 10-15 ember van rajtuk csak, de jó pár hajó indul egyszerre, 3-4, úgyhogy mindenki oda jut valahogy. Ott lehet látni egyet, amelyik előttünk elindult, és mögöttünk is jön egy pár. Érdekes dolog ez, szerintem több ember elférne ezen a hajón, mert egy ilyen 15-nél megálltották. A homokdűnék kisebb-nagyobb szigeteket alkotnak, melyek környékén élnek az igen ritka édesvízi Irrawaddy delfinek, egy súlyosan veszélyeztetett faj egyedei. Mit fogunk ma látni?
A Boda-apja király által 1790-ben megkezdett hatalmas építkezési projekt maradványait, amelyet szándékosan befejezetlenül hagyott. A kikötőben a helyiek alig várják az aznapi turistákat, szegényeknek ez az egyetlen lehetőségük van eladni valami kis holmit, kézműves terméket, melyeket többnyire saját maguk állítanak elő. A lányok szúrós szemmel méregetik, hogy ki lehet a jó kuncsaft. Virágot lehet venni, meg nagyon szép inge van itt a néninek, de hát én nem hordok ilyet. Nagyon kövér vagyok. Oké. Kislány elbújt, nem akarja mutatni magát. Hát a pénzem kell nekik egyedül, tehát még kapok egy igazi legyezést is, csak hogy vegyem meg a legyezőt. Hát ez van itt. Ez egy krokodilfej. Azt mondja a jó ember itt mellettem, hogy ezen jön ki a víz az esős évszakban, hogyha a fönti részen nagyon meggyűlik. Itt vagyok a Minguni befejezetlen templomnál, mert a helyiek Patodauji-nak hívnak. Hát egy elég romos állapotban lévő templom, de óriási nagyméretű. Sokan szokták viccesen azt is mondani rá, hogy ez a világ legnagyobb téglakupaca. Hatalmas repedés végig a falon egész fentig. Hát úgy néz ki, hogy ez a nagy templom, ez az enyészet martalékává vált. Itt meg a monostorban valami buddhista monostorban meg valami dizsi van, ahogy hallom. Na mindegy. Szóval ez a befejezetlen templom, ezt soha nem fejezték be, egy babona miatt, amit majd később elmesélek. Itt fent jól lehet látni ezeket a hatalmas repedéseket végig a falon. Hát csoda, hogy egyáltalán egybe van. Ez több földrengést átélt ez a kolosszus, az épület kolosszus. Már a múlt században, meg az 1800-as években is földrengések rázták meg. Úgyhogy attól van ilyen repedezett állapotban, és hát nyilván nincs pénz a helyreállítására. Meg igazándiból, mivel nincs befejezve, ezért hát nagyon nincs is mit helyreállítani rajta. Egy egészen picike kis üregecske van a túloldalán, körülbelül akkora, mint ami itt van. Hát nem azért annál nagyobb, ennél azért nagyobb, mint ami itt van. Ami van egy darab ilyen buddha kép, aztán azon kívül nem sok. Na nézzünk ide be, megpróbálok ide bekúszni, hogy mit lehet látni. Hát igazándiból semmit. Tehát itt ez ennyi. Hoppá. Na, besötétedett elég szépen. Na most talán látható valami. Tehát itt is repedés. Úgyhogy jobb is, hogyha kipucolok innen, nagyon gyorsan, hogy leesik valami tégla a fejemre. Aztán jól nézek ki. A drónfelvételken látszik, hogy ez egy kolosszális, monumentális épület. Hogyha ezt befejezték volna, az egyik leggyönyörűbb templom lenne egész Myanmarban. Az építmény a király hírhedt különbségének fizikai megtestesülése. Ezt a kolosszust Patodauji-nak hívják.
Az építkezésen Bodó Paja király hadifoglyok ezreit használta rabszolgaként. A projekt még így is hatalmas megterhelést jelentett mind az emberek, mind az állam számára, nem is csoda, hogy egy idő után sötét jóslat híre kezdett el keringeni, mely miatt a király végül leállította az építkezést. A profécia a király mélyen gyökerező félelmeit, babonáktól való rettegését használta fel, és azzal ijesztette meg, hogy amint a pagoda építése véget ér, az ország és a hatalma eltűnik a föld színéről. A jelek szerint a király bevette a sztorit, a Patodauji sosem készült el. Az odahordott hatalmas tömegű építőanyag azonban a mai napig látható. A következő részben a távolban feltűnő hófehér pagodát nézzük meg, és megkondítok egy gigantikus méretű harangot is. Ha most jársz először ezen a csatornán, kérlek iratkozz fel, és nyomd meg a kis harangot is, hogy értesítést kapj a további videókról. Találkozunk hamarosan, sziasztok!